saw plane, they dropped the bomb. Azokat a bombákat, amiket már ugyan kiszedtek a földből, és hál' Istennek nem robbantak fel, és ezeket hál' Istennek sikerült ugye itt nekik kimenteni a földekből. Abból van a legtöbbféle bomba, amit ugye ledobtak. Nagyon érdekes egyébként, hogy tényleg naponta dolgoznak itt, és még annyi bombát kell itt kiüríteni itt helyszíneken, hogy ugye folyamatosan mennek ki helyszínekre, és a többi, és a többi. Az ország, ami egyébként Dél-Kelet-Ázsia egyik legszegényebb országaként ismert, viszont szerintem ettől sokkal több. Sokan igazából nem is tudják, hogy Laos a világ egyik legbombázottabb országa, és ami rendkívül érdekes, hogy olyan háborúból adódott a dolog, amiben Laos különösképpen benne sem volt. Ide most be fogok nektek szúrni egy animációt ezzel kapcsolatban, ahol is egy térképen szemléltetve láthatjuk, hogy mi is történt. Minden a vietnámi háborúval kezdődött, amikor is Felső és Alsó Vietnám harcolt egymással. Az akkori kommunisták Felső Vietnámból indulva egy ösvényt húztak, ahol is titkosan vihették át a támadáshoz szükséges fegyvereket és tankokat. Ez az ösvény a Ho Chi Minh ösvény nevet kapta, aki az akkori Felső Vietnám vezetője volt, ugyebár a kommunizmus oldalon állt. A probléma viszont ott kezdődött, hogy ez az ösvény Kambodzsán és főleg Laoson keresztül haladt át, és amint említettem, ugye itt is kezdődött a baj. Amerika természetesen, mint sok más konfliktusban, itt is beszállt, és támogatta az Alsó, vagyis Dél-Vietnámot a harcban a kommunisták ellen. Hogy megállítsa a Ho Chi Minh ösvényen keresztül haladó folyamatokat és fegyveres utánpótlást, csapatokat küldött az ösvény bombázására. Laos kezdetben egyébként meg is engedte a bombázásokat, hisz nagyon félt az itteni kormány, hogyha nyernek a Ho Chi Minh oldalon lévő kommunisták, akkor náluk is kommunizmus lesz. Így megengedték, hogy bombázzák az ösvényt, viszont ami ezután történt, arra még a laosziak sem számítottak. Amerika egy úgymond titkos háborúba kezdett Laos területén, amiről az amerikaiak egyáltalán nem tudtak. Akkor ugyebár még nem volt okostelefon. Ezeket a CIA koordinálta, és több bombát dobtak le erre a kicsi országra, mint az egész II. Világháború alatt. Konkrétan, ha Laos lakosságát tekintjük, minden emberre 10 bombányi mennyiség jutott, még ha az amerikai népességet nézzük ami szintén hatalmas mennyiség, hiszen ott a lakosság ugyebár hatalmas. És tudom, hogy éppésszel ezek a számok felfoghatatlanok, viszont ez 2 millió tonnányi bombát jelentett, vagyis átvitt értelemben értve 9 éven át minden 8. percben robbant egy bomba. Viszont ami ettől is sajnálatosabb, az, hogy 8 millió bomba még mindig ott csücsül a laoszi földekben, hisz sohasem robbantak fel, ami jelentős veszélyt jelent a helyiekre a mai napig. Daniel Ellsberg 1971-ben szivárogtatott ki a Pentagon Papers-ben egy titkos kormánydokumentumot, amiben is részletesen bemutatta, hogy az USA milyen mértékben titkolta a vietnámi háborúval kapcsolatos eseményeket, ezzel együtt pedig a laoszi titkos háborút. Ekkor kezdett az amerikai lakosság tudomást venni a történtekről, és mivel a hippi korszak időszaka volt, amikor is sokszor sztrájkoltak az utcán, a lakosság ezért is kiállt. Ennek már 50 éve, Amerika azóta pedig látszólag támogatja Laoszt, a bombákra költött összegnek töredékével ugyan, de megegyeztek, hogy évente támogatni fogja Laoszt a bombák tisztítását az országban egy adott összeggel. Én igazából teljesen véletlen kerültem Laoszra, ugyanis várnom kellett a vietnámi vízumom elbírálását, el kellett hagyjam Vietnámot egy pár napra, akkor jártam utána jobban ennek a bomba történetnek, ami igazából tényleg nagyon érdekes. Laos területének 35%-a még mindig bombákkal terített. Úgy gondoltam, hogy a mai nap folyamán, mivel itt vagyok jelenleg Luang Prabangban, és itt van az UXO-nak a centruma, ahol is ugye hatástalanítják a bombákat, úgy gondoltam, hogy a mai videóban menjünk igazából el a centrumhoz, hogyha esetleg szerencsénk van, akkor találkozunk egy magos dolgozóval, aki saját maga hatástalanít bombákat, hiszen 2024-ben képzeljétek el, hogy még mindig 97 000 bombát hatástalanítottak, tehát tényleg ez igazából egy nagyon-nagyon hosszadalmas folyamat. Utána arra gondoltam, hogy itt a környéken esetleg megkérdezem a helyi lakosokat, hogy mi a véleményük ezzel kapcsolatban, és mi a személyes történetük ezzel kapcsolatban. Tehát igen, gyertek velem! Nyugodjatok meg, egyébként én magam 9-be buktam történelembe, tehát a mi nyelvünkön fogom ezt elmondani. A videót pedig a történelem tanáromnak küldöm, Debrecenbe, dr. Ács Sándornak. Na gyertek!
közben meg is érkeztem egyébként a helyszínre, azt először még ki szeretném emelni, hogy ez nem egy ilyen Amerika ellenes videó szeretne lenni, ugyanis én egyébként amúgy 3 évig éltem Amerikában, tehát így hálás vagyok úgymond Amerikának, hogy ott élhettem, nem tudom. Viszont ugye, hogyha erről a témáról beszélünk, akkor nehéz nem megemlíteni, és nehéz nem egy kicsit azért belegondolni, hogy úgymond mit tettek itt igazából a laoszi emberekkel, hiszen igazából már 50 év telt el, viszont nekik tényleg még mindig ez a mindennapjaik része. Ugyanakkor azóta Amerika egyébként évente támogatja Laoszt, és finanszírozza egy icipicit ugye ez a bomba hatástalanítási dolgokat. Az összeg egyébként töredéke annak, amit ugye a bombákra használtak, tehát igen, na nézzük is. Nem hiszitek el egyébként, pont itt sétált el ő ott, és miközben beszéltem a videóba, mondta, hogy hajrá, magyar volt. Ezt elhiszitek? Nagyon durva, úristen. Wow, mindenhol ott vagyunk. Egyébként nagyon szégyellős vagyok így a kamerába beszélni, viszont pont most úgy voltam vele, hogy jó, itt úgyse hallja senki, amit mondok, és elkezdek videózni, és egy magyar lesz szól itt, hihetetlen. Tényleg hihetetlen. Na mindegy. Ebbe a kis sarokba álltam itt meg, hogy itt nem hall senki. És én pedig pont ott állt. Tehát időközben akkor ugye meg is érkeztünk igazából a centrumhoz. Lényegében egyébként elég icike-picike kis részről van itt szó. És itt láthatjátok végig az úgymond földből már kivett hatástalanított bombákat, illetve igen, amelyeket ugye nem felrobbantással szedtek ki a földekből. Ezt amúgy nagyon érdekes tudni, hogy egyébként ezek nem mű, tehát tényleg ezek a valódi részek, ki lettek ugye véve a földből. Azt már hallottam egyébként, az egyik itt dolgozó mondta, hogy most már változtattak egyébként a tematikán, felrobbantani most már annyira nem szoktak, mert ugye a bombáknak 2 darab metódusa van, ahogy ugye ki lehet őket szedni, hogyha ugye hatástalanítással végzik, illetve felrobbantásos módszerrel. Nem akarják még véletlenül sem megsérteni ugye azóta berendezett földrészt, illetve ugye a farmerek életét. És akkor igazából itt vannak, itt ez, ugye ahogy láthatjátok, egy hatalmas nagy bombi egyébként a neve. Ezek nem teljesen értek földet, tehát igazából amikor ezeket kidobták a repülőből, akkor itt láthatjátok, hogy ez itt így ketté tud nyílni, és azt hiszem a kicsibe, azokba 360 icipici kis bombát fűztek bele, raktak bele, ezekbe a nagyokba meg nyilván 600 vagy akár még többet, mivel 600 000 ilyen misszió volt, tehát körülbelül el tudjátok akkor képzelni, hogy mennyi bomba lehet most a földekbe. Most azokat javarészt, azokat a kis pici darabokat próbálják itt kicsempészni a földből, ugyanakkor még mindig tele van ugye ezzel a föld. Abból van a legtöbbféle bomba, amit ugye ledobtak, azok a nagyok, azok azért elég ritkák szerencsére. És ezt követően pedig képzeljétek, amikor igazából csak ott tettem, nézelődtem, meg is érkezett egy csapat, akik már az egyenruhájukon láttam, hogy biztosan ők a hatástalanítást végző csapat, akik ugyebár kivonulnak a helyszínekre. Bátorságot vettem, és le is szólítottam az egyikéket, viszont sajnos, mivel nem beszéltek angolul, nagyon kedvesek voltak, és látták, hogy érdeklődő vagyok, felhívták az egyik csapattársukat, hogy jöjjön oda hozzám, és igazából egy kicsit körbevezet engem, és beszélhetünk jobban a történtekről, és képzeljétek, hogy azt mondta, hogy szívesen benne lenne a videóba, tehát ezt mindjárt láthatjátok is. Nagyon érdekes egyébként, hogy tényleg naponta dolgoznak itt, mert ugyanis még annyi bombát kell itt kiüríteni itt helyszíneken, hogy
ugye folyamatosan mennek ki helyszínekre, és a többi, és a többi. Azt hiszem mondanom sem kell, hogy UXO dolgozónak lenni mennyire tiszteletre méltó munkának számít itt Laoszban. Több 6-8 évet kell rá tanulni, borzasztóan veszélyes, viszont sok itt lévő kisgyerek álma, hiszen felnéznek ezekre az emberekre joggal. Az itteni fizetéseket nézve ez egy jóval átlagon felüli fizetésű munka, számomra viszont, ami nagyon érdekes, hogy már a második generáció takarítja a bombákat, és a következő generáció, akik jelenleg 5-6 évesek, a család már tesz félre pénzt, hogy finanszírozza a jövőbeli oktatást, hiszen már készülnek, hogy UXO dolgozónak tanuljon a kisgyermek. Tehát igazából hihetetlen belegondolni, hogy konkrétan 7-8 generáció fog felnőni ezen a munkán, hisz nagy rá a szükség. What's your name? My name Pon, Mr. Pon. Mr. Pon, yes. Nice, and you're working here? I am. So my responsible, I'm a mechanic. Oh, Yeah, so any problem from the car in here, yeah, so I will have always double checks before they start for work. because Yes. from Luang Prabang, what they are doing, because the bombing area So, it's a little bit forward, right? Most of the teams, they go different way. Probably they go to work at Nong Keo. Uh-huh. Did you heard about the Nong Yes, Keo? it's the most, Yes. yeah. A most lot of affected guests area. they also been there. Nong Keo, Nambak district, and the last of the team they will go to Phonsai district. Uh-huh. And Yeah. they are go every morning from Luang Prabang, from Uh, this visitor center? Probably the plans they going to stay at dormitory. Okay. They go to work are 20, 23, 22, 23 at depend the day off. And after that they get another 8 or 9 day off. And how is your days look like? So in the morning you wake up and you immediately come to here? For my job, I work at the office. Yes, I going to work from Monday to Friday. Uh-huh. But our the team here, they going to work. They going to work for 22 days. Wow. So they out for 22 days, Right. then they are have a bomb, for example, Yes. then they are like, Yes. wow, that's so interesting. So when we work at the office, we are look at the background of them. Like we support them. Uh-huh. Like when they go. With food. Yes. When they Because go. now they are going, they actually with that Yes, truck. when they prepare everything, they will move. Wow, because so now I just saw a move when they are went out for 22 days. yeah, Okay. and also the team are when they go after 3 or 4 days. So we work at the office. I will go with the DOD are they are supervisor. Okay. So and medic we also will go And support may I them. ask, like, for example, how it's look like an office job? So, for example, like someone is notice a bomb, so they call the center here, and you can just send a Yes, group for them. yes. We also have SOD mean like a expert of the guy. They also survive of them. When they found the bomb, yeah, we have read the team. They check, yes, and then they May I ask, like, because I know, like, for example, in Luang Prabang, it's not really common that you have a bomb, right? Like, I just read it like 4 years ago, you have like a bomb when it's really explode. yes. But luckily, this area you are not. We still have. We still Yes, have. we still have a lot of bomb. Probably 10 kilometers Okay. away, next to the airport. That's We so still have a sad. lot. And Yes. like, can you just like tell me like the method of the bomb? So we have the Valon test, like the machine. We have to test of them. So normally we test the bomb from the field, where the place they That are is, work. Yes. The field is We would allow like to you save, yes. Yeah. We would like to save the farmer. Yes. Ezután pedig Pon nagyon kedvesen körbesétált velem az udvaron, hiszen ő a teljes tudásával tud az egyes bombákról beszélni, illetve ismertetni őket.
So we have the team to be explode the bomb. Yeah, in English we call MTT. They will move wing around. This is we just get the new team. Yes, And for explode the bomb. We feel not really safe. Yeah, the new rules of the projects we explode them. Yes, from the field. So Every that's time when we explode them, yeah, we really feeling sad. Yeah, why have a lot of bombs in here. And what was the most hardest one? I like a big bomb. Big bomb like yes, we cannot remove in Like there. those ones over there? Yes. So like you are still have those. Wow. That you have a school when also like little child can Yes. learn like. Right now, we have the team to give information there how to save from the farmer. Yes, don't touch the ball, don't touch the bomb when the farmer they fall from the field, and when they see some near the river, don't throw everything in there. But some people they are not really know about how it's dangerous. Yes. Yeah, when they throw them, sometimes when they explode. Yeah, and And it's you have very also like bomb, for example, like you are living there for like 5 years, and after you realize like, oh my gosh, there is a bomb for the whole time over there, or you not really? we see it's quite everywhere. It's from near my hometown, Wow. but we are but when we when I come to here, when I learn, when I train and how to learn how to do before we know not really feel like But it's how really it's danger, amazing something like that. that. You are like risk your life and your Yes. family and just go like that's so impressive. Yes, Yeah. because I think my parent and my older brother and my older sister, their look is really normal. Really? Because yeah, like when they give birth, when they born, yeah, they see That's- the plane, they drop the bomb. they saw. Yeah, Really? they saw the plane. They drop the bomb at the village, and then they get explode the bomb. They see the bomb everywhere. Oh my They ever seen the some of farmer die when they explode the bomb, And you something like also that. have like family members or family members, or just person who you know who was hurt by a bomb. My in the- father, he was be army. Really? Yeah. Oh, I'm My so sorry and to also hear my, that. but he's still alive. But yeah, he also get he get accident from the bomb also. But my God. yeah, but like he lose some of finger of him. But it's some of my friend they also have problem about this. Is like a BL2 201. This is we not really have in northern part of Laos. Yeah, This is that's the huge. drop from the southern in Laos, from the Ho Chi Minh Trail. Just like Kham Muan and Savannah Khhet, we often have. But yes, this one we have. This Oh. one you have mostly. This one is yours? No, it's not mine. Oh, Oh. it's my friend. They forgot it. I call. Okay, this is what you have most yes, in the 1,500. One. We And how can I we imagine have that? So you have like little balls, like this is a clutter bomb, so Yes. you have lots of ball inside of it, or this is just by yourself it explodes. this is how, how how to explain. So this is when you explode of the bomb. Yeah, Oh, you what will they get are like throw a from the airplane. yes. Yes. From okay. the So after airplane in it- here there is a lot of like little bomb Yes. in it, which is goes to the field, Yes. and that's what you need to Yes. now take out for the Yes. field. Sometimes when they drop, normally they don't explode because they don't hit from the heart. Yeah. Like normally they drop from the mud, muddy or something. Yeah, and they
Sometimes when they drop them down, it's not very high. Okay. It's very low, and then they don't get. But we have this this kind. Yeah. We still have. A bombákról pedig ugyan már sokat beszéltünk, viszont elképzelni nagyon nehéz, így bemutatom nektek egy animáció keretein belül. Tehát láthatjátok, hogy a bombát, amikor kidobják a repülőgépből, akkor nem feltétlenül ér földet, ugyanis kettével, és igazából ezek az icipici bombák azok, amiket most az UXU keres, hiszen ezek teljesen szétszóródtak. Egy testben minimum 360 ilyen kis bombát rejtettek el, amely ki tudja, merre ért földet, és mikor robban fel. Pont pedig nagyon-nagyon kedves volt, hiszen ezt követően még a belső kiállítási teremben is körbevezetett, és elmesélte egyes bombák tulajdonságait. This is the bombi. We call in English blue number 26. We have blue 26, blue number 3, yes, and blue number 4. We have together like a 680 piece, the small. This is really feel unsafe. They are expert, and then they kill the kids. And I would say yes. It just looks so small and Yes. it's really interesting. The kids they also can when they expert it can be danger like 30 meter square. You can be get hurt. Normally when they throw away, they have the two step to work. They going to work like automatics of them, like the watch automatic, right? When they turn 300 times, they will explode. Yeah, but when they drop from the planes, you don't know how many times do they turn. Maybe 299, and one more when you touch them, they explode. I didn't know that. Okay, that's wow. Two steps, and another step. They have the how to say the stuff. When you throw, when they hit, and then they get bomb again. Wow. That's really Two step they work. They're very clever. And this is the detector what you are using for Yes, like this? yes. And yes, like what's those things over there? This is the blue number 3 we call. The blue number 3. They're like the same bombi. We call bombi, but that's it. That one is number 26. This one is number 3. Blue number 3. And what's that stuff? So when they come out, when they go down, this is they will hit from this side, and they will drop to here from this side. So like count like how many time after? No, don't have it here. So this one, so when they dropping down, they have the spring. They will jump up. When you touch them, the spring, they will hit and then get explode. Normally when they drop, they gone to do like this. When they jump out, and then they will come out like this. That's interesting. Yes, we have the pulse in here, and then take off everything. It's from the gun.
Hát ezek után őszintén nagyon nehéz bármit is mondanom, el sem tudom képzelni, milyen szörnyű lehet úgy élni, hogy már 2-3 éves korodtól kezdődően nevelnek, nem megy le az útról, mennyire veszélyes lehet akár sétálni az iskoláig, vagy csak dolgozni a földeken. Mennyire nehéz lehet igazából látni a saját családtagjaidat, akik sajnos egy véletlen bombarobbanás miatt elvesztették végtagjaikat, vagy esetleg megsebesültek, vagy égési sérülést szereztek. Sajnos a saját szememmel is láttam már, nem is egy helyi lakost, viszont nem Luang Prabang területén, hanem amikor a busszal ide érkeztem, akinek sajnos meg volt égve az arca, biztosan Uksu bomba által okozva. Az első térképen, és itt is az adatokat láthatjátok, az Uksu megalakulása óta négyzetméterre lebontva a mentések számát, bombák számát, fajtáját, haláleseteket, illetve, hogyha az előző térképre visszapörgettek, ott láthatjátok, mennyire komoly is ez a téma itt Laosz területén. Az országot területekre osztották fel, és területenként próbálják kiszámolni, mennyire tiszta az adott terület, mennyi bomba lehet még a földekben, illetve bombák súlyozásának szempontját is figyelembe veszik, hogy vajon melyik fajtát dobhatták le az adott helyeken, és mennyire kell tartani, hogy mozgás következtében egy esetleges sorozatrobbanás alakuljon ki. Tehát végső soron a véleményem, a turisták által a leglátogatottabb helyszínek ki vannak tisztítva, ugyanakkor Luang Prabang területén, ami a top leglátogatottabb városok között helyezkedik el, itt is vannak még bombák, és pár éve is okozott halálesetet. Őszintén nem szerettem volna a helyieket nagyon ezzel fárasztani, hiába pont mondta, hogy nyugodtan, hisz ők örülnek, hogyha a világ foglalkozik ezzel egy kicsit, meg tudják legalább osztani a történetüket. Kicsit azért mégis próbáltam megkérdezni a helyi lakókat, hogy mit gondolnak a történtekről, és ki is lehetett volna erre a legjobb ember, mint a helyi bárbár. Nos, igazából sziasztok, már több óra hosszával később vagyunk, viszont úgy gondoltam, hogy lezárom ezt a videót. Ha esetleg eljutottatok idáig, és még tetszett is, akkor azt nagyon-nagyon köszönöm. Próbáltam egyébként ezt a témát a legtisztességteljesebben bemutatni, amit igazából érdemel ez a téma. Időközben egyébként beszéltem a helyi bárbárral, viszont tovább nem is szerettem volna így a helyieket zaklatni a témával kapcsolatban. Ő viszont mondott egy nagyon jó dolgot, még először is. Hál' Istennek a szűk családi környezetében egyébként nem történt semmi ilyen baleset, viszont a baráti társaságában már egyébként igen, viszont nem is szerettem volna tovább ezzel firtatni őt, viszont ő mondott egy nagyon jó dolgot, nem itt, hanem az országnak a másik oldalán, de igazából mivel Vietnámba megyek vissza, nekem pont útba esik, mondott egy motortúrát, amit igazából teljesen biztonságos, hogyha a kijelölt útvonalat haladsz. A CIA-nak a bunkereit meg lehet nézni az ösvényen, végig lehet menni igazából ezen a Ho Chi Minh Trailen, ösvényen, ahol is ugye a CIA-nak voltak a titkos bunkerei. Arra gondoltam, hogy én ezt most megnézem, nyilvánvalóan biztonságosan, és esetleg, hogyha van egy vezetett túra, nem szoktam egyébként ilyen fizetős túrákat befizetni, hanem mindig magamtól térképezem ki, viszont itt és most lehet inkább a fizetett túrát választom, hiszen nyilvánvalóan ez a biztonságos, és ők tudják, hogy melyik a jó kijelölt út, ami ugye teljesen biztonságos. Megpróbálok lehet arról is videót csinálni, hogyha valakit érdekel. Tehát, hogyha esetleg a későbbiekben kíváncsi vagy, és szeretnéd ezt a témát is figyelemmel kísérni, akkor esetleg iratkozz fel, vagy csak gyere vissza egy hét múlva.